Az Eötvös Loránd Kutatási Hálózat informatikai felhőrendszere, az ELKH Cloud hazánk egyik legnagyobb általános célú kutatási infrastruktúrája. Az MTA támogatásával 2016-ban indult kezdeményezésnek nem csak a felhasználói, hanem a fejlesztői és az üzemeltetői is a magyar tudományos közösség tagjai. A Számítástechnikai és Automatizálási Kutatóintézet és a Wigner Adatközpont a Duna két oldalán elhelyezkedő szerverközpontjaiból nyújtja a számítási és adatszolgáltatásokat immár több mint 100 támogatott projekt számára. Az új tudományos eredmények egyre inkább a nagy mennyiségben előálló adatok hatékony tárolására és feldolgozására támaszkodnak. Az ELKH felhője jelentős mértékben megkönnyíti a felhasználók munkáját azáltal, hogy az adatelvű kutatáshoz szükséges, rendkívül nagy kapacitású hardware infrastruktúrát és a speciális szoftver környezetet kulcsra készen biztosítja számukra, de egyedi igények esetén szakmai támogatást is nyújt. Így olyan kutatóműhelyek is hozzáférhetnek a legkorszerűbb informatikai platformokhoz, amelyek egyébként nem tudják vállalni egy saját rendszer beszerzésével, kialakításával és üzemeltetésével járó terheket. Az alkalmazott virtualizációs technológiáknak és skálázhatóságnak köszönhetően a felhő képes kiszolgálni az eltérő és folyamatosan változó felhasználói igényeket is, jelentős költségmegtakarítást eredményezve. A kutatásokhoz gyakran összetett, nagy léptékű platformot kell kialakítani, ami számos építőkő összehangolt működésén alapul, ezért átszabható, megbízható és skálázható sablonokat biztosítunk, többek között a Staki által fejlesztett úgynevezett felhőorkesztrációs módszerek segítségével. A nyílt architektúrának köszönhetően az operációs rendszerek és a felhő alapszolgáltatásai mellett elérhetők a legelterjedtebb mesterséges intelligencia kutatást támogató keretrendszerek is. Az elmúlt évek pozitív visszajelzései és a mesterséges intelligencia alkalmazások növekvő igényei alapján a felhő kapacitásait jelentősen bővítjük. Így már európai szinten is biztosítható a kutatói infrastruktúra versenyképessége, továbbá a felhőhöz már egyetemi és nemzeti laboratóriumokból kezdeményezett projektek is csatlakozhatnak. A Pécsi Tudományegyetem Szentágothai János Kutatóközpont munkatársai, bioinformatikai és virológiai kutatócsoportok tagjai a COVID-19 járvány kezdete óta vizsgálják a koronavírus genetikai változásait. Az adatok közös elemzésével, a felajánlott felhőkapacitásokkal és szakértőink támogatásával megfejthetővé vált a vírus evolúciója hazánkban, és elsőként sikerült genetikai és informatikai módszereket alkalmazva kimutathatóvá tenni a kórokozó magyarországi terjedését. Felhő alapú számításokat használnak az ELKH Csillagászati és Földtudományi Kutatóközpont Csillagászati Intézetében is. Így dolgozzák fel például az ALMA rádióantenna rendszerrel végzett megfigyeléseket az Európai Kutatási Tanács által támogatott strukturált anyagbefogási korongok kutatócsoport tagjai. A kapott eredmények lehetővé teszik a csillag körüli korongok por és gázanyagának minden eddiginél részletesebb vizsgálatát, és segítik annak megértését, hogyan keletkeznek a csillagok. Célunk, hogy a továbbfejlesztett hazai felhő integrált részévé váljon az európai nyílt tudományos felhőkezdeményezésnek. Így biztosítva a hazai kutatók alkalmazásainak és adatainak szabad áramlását az európai infrastruktúrán keresztül a Horizont Európa programban, hogy ezzel egyre szélesebb területen váljon lehetővé rangos nemzetközi együttműködések kialakítása.